liberális vagyok, és ez azért elég nagy gyakorlatot ad ebben a műfajban. Vas István, akinek a szövegeit hoztam, Radnótinak, akinek a versét az előbb hallották, talán a legjobb barátja volt. A mű, amelyből a szövegek származnak, Vas Istvánnak az önéletrajzi regény folyama. Ez egy 6 kötetes hosszú történet. Az utolsó 2 kötetének az a címe, hogy Azután. Ez a rész az, amelyik nagyjából a 42-estől a 44-es évig terjedő időszakot meséli el. Vas István elsősorban a saját történetét meséli, de ezen a történeten mindenhol átüt ennek a világnak a sorsa, Magyarországnak a történelme, a zsidóságnak a története. Vas István zsidó származású költő volt, sajátos, különös helyzetben volt, mert ő úgynevezett tanúsítványos volt, a felesége ugyanis keresztény volt, és ő maga viszonylag korán keresztelkedett, és ezért bizonyos esetekben nem vonatkoztak rá ezek a törvények, és úgynevezett kivételnek számított, vagyis hogy az, amit ő ír, az valami nagyon furcsán egyszerre belülről és kívülről jeleníti meg azt a világot, amelyikről most itt beszélni próbálunk. Egyrészt a verseket válogattam. Ezek a versek akkor keletkeztek ebben az időszakban, 43-44-ben. Másrészt az Azután című regényből olyan részleteket válogattam, amelyek egy kicsit megvilágítják ezeknek a verseknek és ennek az egész történetnek a hátterét. Az első, amit szeretnék felolvasni, egy vers, a címe Április. Április. Furcsa tréfa járja. Szívem fölött kanári-sárga csillagot illik hordalom. Így rendelik azok a szittyák, akik a bútokat behívták. Ó, ritka szittya szorgalom. De nem is ritka. Volt ilyenben részünk, mikor 49-ben jártak a muszka vezetőnek. Erdély felé készítve sanda utat, akár csak ez a banda, a német gépkocsik előtt. Nézd az újat, olvasd a régit, miniszterektől a vicékig, oly ismerős a csőcserék. Préda kevésre jut. A többi lesi, lehet-e már röhögni? Ezeknek cirkusz is elég. De nincs mód bőrömből kibújni. Hiába nézem most az úri és szolganemzett rongy hadát. Ez undorít. De mit tagadjam? Csak úgy, akár saját magamban a kiirtandó rongyosság. Ha azt kívánom, bár kitörne a pusztulás, saját bűnömre, mely öngyilkos vad fényben él. Nem azokét, akik ma hordják, foltom alatt hordom az ország egész.